Hát az egyik legrégibb technika, amivel készítünk íjakat, az úgynevezett alaptechnológia. Ez azt jelenti, hogy az íjaknak a külső fele az bőrrel van bevonva, szarvasbőrrel, sertésbőrrel, marhabőrrel, vagy bármilyen más bőrrel, esetleg halbőrrel, és valamilyen módon utána fűzve vagy dekorálva van az íj, bár ez sem biztos, hogy mindig így igaz. A lényeg az, hogy bőrrel van bevonva, és üvegszálas váza van az íjnak, amelybe fa van belecsapolva. Aztán a következő technológia az a lamináció, tehát a laminált íjak. Ez azt jelenti, hogy az alapíjaknál ismert üvegszál és műgyanta, az egy vékony lappá, körülbelül egy 1 mm-es lappá van préselve, és ezeket rétegeljék össze fával, tehát egy szendvics szerkezet, egy laminált szerkezet, tehát üveglap, falap, aztán üveglap. Tehát ebből ered a neve is, ugye egy laminált íj. Ezekből is lehet egész szép íjakat készíteni, hogyha mondjuk szép rajzolatú fát használunk hozzá. A laminált íjak után a következő fejlesztés volt a TRH laminált íj. A TRH laminált íj szintetikus anyagokból van szintén, mint a laminált, viszont itt a belső réteg az két különböző anyagból, meg a külső réteg is, amit ugye most nem látszik, mert ez be van vonva a bőrrel, ez a töröki kívülről. A lényeg az, hogy ezen a belső rétegen, ami látszódott, az egy ilyen vöröses-barna réteg, és a TRH laminált íjaknak az volt az előnye, hogy stabilabbak, jobban bírják a napsütés, jobban bírják a hőt, és a csavarodás szempontjából stabilabbak, mint a sima laminált íjak. A hátrányuk az, hogy ez csak ebbe a TRH laminált íj csak ebbe a vöröses-barna színben volt kapható, és ugye ez egyáltalán hasonlít a szarunak a színéhez. A biokompozit laminált íjakat naturanyagokból készítjük. Gyakorlatilag ilyen szaruhulladék és egyéb anyagok újra felhasználásával préseljük ezeket a lapokat, és itt már a színvilága teljesen a szaru anyagát, a szaru színvilágát adja vissza, és az összes tulajdonsága is. A külső fele pedig az innat adja, hiszen ez egy préselt innlemez. Tehát a kiszáradt innak a színét teljesen visszaadja, és a biokompozit íj az viszont nagyon stabil, tehát oldalirányban nagyon stabil. A másik technika, amit szintén nagyon régóta csinálunk, az a Extra 3 technológia. Ez azt jelenti, hogy úgy készülnek, ahogy régen, tehát szaruból, állati szarvakból, inakból és egy faváza vannak ezek fölépítve. Gyakorlatilag itt is létezik ugye a török típustól kezdve a magyaron át szinte minden. És itt ugye a szaruanyag meghatározza, hogy milyen színe is van bévül az egész íjnak. Aztán a külső réteg az lehet teljesen natur, tehát ahol szabadon látszik az inn, vagy esetleg csak egy vékony hártyával van bevonva, vagy akár nyírfakéreggel, vagy bőrrel borított. De a lényeg az, hogy ezek az Extra 3 vagy kompozit íjak. Újabb technológia, ezek is laminált íjak, ezek az új laminált íjak. Itt gyakorlatilag módosítottunk az anyagon, tehát az íj belső felén lévő anyagnak egyrészt nagyon szép színe van, tehát ugyanazt a színhatást értük el, mint a szaruanyagnál. Másrészt pedig nagyon érdekes az íjnak az összetétele, tehát a belső réteget megpróbáltuk stabilabbá tenni, ezáltal ez egy 3 rétegű anyag egymásra préseléséből keletkezett, és mind a kötőanyaga, mind a szál típusa eltér a szokványos laminált íjakétól. Végezetül tehát most szeretném bemutatni a karbonból készült, a sima üveglapból készült, aztán ebből az új anyagból készült, az új laminált anyagból készült, illetve a
a biokompozitnak a lőtulajdonságait. Mert rögtön lőni is fogom. Jó, ez megvan. Meglátjuk majd az eredményeket. A fekete vesszőhöz letesszük a karbonos íjat. Nézzük fel a többi. Laminálti, ez az új fejlesztésű laminálti. Ezután pedig a biokompoziti jön. Narancsos vesszővel. Itt már ugye nem nagy a távolság, lehet látni, hogy a biokompoziti az nem sokkal ment messzebb ennél az új lamináltinál. Legmesszebbre a biokompozit asszili ment, illetve az abból kilőtt nyilvessző. Alig maradt el tőle az új laminálti, tehát tényleg csak néhány méter, talán egy 6-7-8 méter a különbség. Viszont jelentősen lemaradt a sima laminálti, és ugye még hátrában a zsákutcának bizonyult karboni.